Nagyon fontos kiemelni, és véletlenül sem elfelejteni, hogy az amerikai és a szovjet űrprogramnak is voltak nagyon magas beosztású magyar származású emberei. Rögtön kezdeném is Kálmán Tódorral, ugye, akinek a neve már az előadás elején is felmerült, aki Theodor von Kálmán néven látta meg a napvilágot, hiszen Bécsben született 1881-ben. Ő még az első világháború alatt végezte a munkája nagyját, ilyen helikoptereket tervezett felderítési célra. Ezek voltak az első valóban működő helikopterek egyébként. Egyébként neki sok beszeneve van, úgyis, mint például a szuperszonikus meghajtás atya, hiszen az első működő szuperszonikus repülőgépek az ő nevéhez fűződnek, az amerikai légierő védőszentje, hiszen mint a legtöbb nagy magyar agy, ő is az Egyesült Államokban végezte, és végül a hadiparban kötött ki, és az első sugárhajtású vadászgépeket tervezte, de úgy általában mivel hatalmas munkát végzett az egész űrrepülés, az egész repüléstechnika terén. Sőt, mindmáig az ő nevét viseli a Kálmán vonal, ami a földi légkör és a világűr elméleti határát jelképezi. Ugye tudjuk, hogy a föld és a világűr között nincsen egy éles határ, folyamatos az átmenet. Mégis Kálmán Tódor úgy gondolta, hogy ez a 100 km lehet az, ameddig a repülés mechanikájának, tehát az aeronautikának, nehéz szó, törvényei érvényesek, onnantól kezdve viszont az űrrepülés, tehát az asztronautika a mérvadó. És még nem szabad elfelejteni, hogy ő alapította meg azt az intézményt, az egyik fő alapítója volt, aminek nagyon nehéz szintén ez a szó, megpróbálom kimondani, Jet Propulsion Laboratory, magyarul csak sugárhajtási laboratórium. Ebben építik és tesztelik máig az NASA-nak az összes űrszondáját, illetve űreszközét. És nem tudom, van-e valaki, aki ismeri ezt a sorozatot? Big Bang Theory, magyarul agymenők néven fut, nagy sikere van éppen Amerikában. A képen látható srácok mindegyike ebben az intézményben dolgozik, és Kálmán Tódor neve több helyen is előkerül. Másik nagyon fontos magyar származású ember az Pavlics Ferenc. Ő 1928-ban született Kapuváron. 1956-ban emigrált először Ausztriába, majd pedig Detroitba, onnan pedig egyenesen a General Motors terepjáró tervező osztályára került. Éppen ezért őt érhette az a megtiszteltetés, mivel nagyon-nagyon jó szakembernek számított, hogy megtervezze a világ legkülönlegesebb, legfantasztikusabb autóját, mégpedig a holdautót. Ez volt az, amin amerikai űrhajósok több 10 kilométert, majdnem 100 kilométert megtettek a hold felszínén. És máig is van belőle 3 darab a holdon. Úgyhogy ez is egy magyar készítmény, magyar találmány, amit szintén nem szabad elfelejteni. Pavlics Ferenc egyébként jelenleg is köszöni szépen jól van, immár a 83 éves, hetente 2-szer teniszezik, kertészkedik, és mindenkinek üzeni, hogy a technikát nem szabad elfelejteni, hiszen a jelenkor kihívásaira csak azzal lehet válaszolni, annak a segítségével. 2000-es évekre azonban jelentősen megváltozott a helyzet. Az űrkutatás, világpolitika minden terén hatalmas változások következtek. Az egyik, hogy új nagyhatalmak születtek, és ezek a nagyhatalmak szintén demonstrálni akarták azt, ami már az Egyesült Államoknak és a Szovjetuniónak, illetve Oroszországnak sikerült, hogy ők is el tudnak juttatni szondát a világűrbe. Ez először kérem szépen az Európai Uniónak, illetve egészen pontosan az Európai Unió űrügynökségének, az ESA-nak sikerült 2006-ban a Smart 1 űrszondával. Őket követték szorosan a kínaiak, a Chang 1, illetve tavaly októberben a Chang 2 űrszondával, majd következett Japán, végül pedig India. Eddig az Egyesült Államok, Oroszország és az a 4 állam, amelyiknek sikerült saját űrszondát indítani a Holdra, és ezek meg is érkeztek. A másik nagyon fontos változás a magántőke megjelenése volt, hiszen napjainkban az űrkutatás, a világűr már nem csak kizárólag az államok monopóliumának számít, nem csak állami űrügynökségek vehetnek részt benne, hanem bizony nevesebb magáncégek is. Ebből kiemelném hirtelen a Virgin Galacticnak, illetve a SpaceX-nek a nevét. Az egyikük a Virgin Galactic, ők űrutazásokat, űrturizmust preferálnak, ebben utaznak. Itt látható a Spaceship Two nevezetű űrhajó, amit bárki vásárolhat magának, természetesen megfelelően borsos összegért egy űrutazást, illetve a Dragon nevezetű űrhajó, ami valószínűleg váltani fogja, sőt minden bizonnyal váltani fogja a NASA-nak nemrég nyugdíjaztatott űrsikló programját.